A legtöbb számítás szerint 2025 sok mindenkinek az életében fog alapvető változásokat hozni. Egy azonban biztos, ahogyan a korábbi években, úgy 2025-ben is a játékipar ontani fogja magából a jobbnál jobb gazdasági, stratégiai vagy éppen városépítő játékokat. Legyen szó régi nagy nevekről, vagy akár teljesen új belépőkről, egészen biztos, hogy ebben az évben is nagyon sok izgalmas, érdekes, vagy éppen elgondolkodtató játék fog születni. Mivel még csak egy hónap telt el ebből az évből, ezért úgy gondoltam, hogy akkor most ugorjunk föl a Steam kívánságlistámra, és megmutatom nektek azokat a játékokat, amelyeket legjobban várok ebben az esztendőben. Ez az Andrew City Life játékajánlója, tartsatok velem! Az egyes játékokat pedig ABC sorrendben, nem pedig megjelenési sorrendben fogom bemutatni, mert nagyon sok játéknak még nem biztos a megjelenési időpontja, csak az, hogy valamikor 2025-ben fog megjelenni. Az első egy régi nagy név, az Anno 117 Pax Romana, amelynek a tréleréből nem sok minden derül ki, de az biztos, hogy nagyon hasonlót várhatunk, mint az Anno 1800, esetében csak római környezetben. Hogyha a képeket végignézzük, akkor egyelőre még tényleg sok mindent nem tudhatunk erről a játékról. Egy kiszivárgott kép már volt a Redditen, azt nagyon gyorsan eltávolították, az alapján az Anno 117 is fogja hozni az annóknál megszokott grafikai minőséget, tehát egészen biztos, hogy szép lesz. Valamint azt gondolom, hogy maga a dátum is sokat mondó, Anno Domini Decem et Septem, vagyis az Úr esztendejének 117. évében. Ez a római birodalomnak azon korszaka, amikor Trajanus császár meghalt és Hadrianus vette át a helyét, de az is igaz, hogy ekkor már a rómaiak nem annyira bőszen hódítottak, mint mondjuk Claudius császár, vagy akár Augustus császár idejében, viszont még nem voltak akkora bajban, mint a katonacsászárok korábban a 3. században, illetve hát később már csak Róma hanyatlásáról beszélhetünk. Tehát ez azt jelenti, hogy itt Rómának tulajdonképpen egy dicsőséges korszakát fogjuk látni, és ami kiderül a különböző devlogokról, az pedig az, hogy két különböző fejlesztési irányt is megvalósíthatunk a játékban, tehát eldönthetjük azt, hogy falusi módon fogunk továbbfejlődni, vagy városi módon fogunk továbbfejlődni. Az egyik lehetőség a kovácsok, akik a gallokat, a briteket, illetve a germánokat fogják jelenteni, a másik lehetőség pedig a kereskedők, akik pedig majd római inszulákban fognak lakni. Itt lehet azt is látni, hogy a kovácsoknak teljesen más igényeik lesznek, mint a kereskedőknek, úgyhogy ez egy izgalmas dolognak ígérkezik, hogy hogyan lehet majd ezt a kettőt összehangolni. A dolognak a szépség hibája, hogy Ubisoft, vagyis a puha Ubi, az éppen csődben van. Tehát nem lehet tudni, hogy ez a játék biztosan megjelenik-e, illetve nem lehet tudni, hogy mikor fog megjelenni, valamint nem lehet tudni az árát sem. Én gyanítom, hogyha a Settlers felújításáért volt képük 80 eurót elkérni, akkor ez sem lesz kevesebb. Minden esetre izgalommal várom ezt a játékot, és remélem, hogy meg is fog jelenni 2025-ben. A következő játék is egy nagy névnek a felújítása, pontosabban a folytatása, méghozzá a Heroes of Might and Magic Olden Era, amely a Heroesnak a legkedveltebb részét, a 3. részét fogja felújítani. A legtöbben ugyanis a Heroes of Might and Magic 7 részéből a 3. részt kedvelik, bár személy szerint nekem az 5. rész is tetszik, a legutáltabb rész pedig a 4., ahol a hős akár úgy is meghalhatott, hogy közben maradt neki serege.
Erről a játékról már sokkal több minden kiderül, mint az Anno 117-ről, többek között az is, hogy milyen frakciók lesznek, tehát sorrendben az emberi vagy Haven frakció, a Necropolis, a Sylvanus, aminek külön örülök, hogy beletették, a mélységi elfek, a démonok, illetve van egy 6. meglepetés frakció. Én nagyon meglepődnék, hogyha nem a Wizard, vagyis a varázslók lennének a meglepetés frakció, de lehet, hogy a készítők valami teljesen mással fognak majd előrukkolni. A játék 2025 második negyedévében fog megjelenni, és egy epikus kampányt is ígérnek számunkra. Ennél a kampánynál az az ígéret, hogy nem lineáris kampány lesz, vagyis több lehetséges kimenete, több lehetséges alternatívája lesz. 3 fő multiplayer módot is ígérnek, valamint akár a saját pályánkat, illetve saját kampányunkat is megalkothatjuk majd a játékszerkesztő segítségével. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó kezdeményezés, a képek azok önmagukért beszélnek, és ezen képsorok láttán azt gondolom, hogy egy nagyon jó játékot fogunk a kezünkbe kapni, amely méltó folytatása, illetve felújítása lesz a Heroes legdicsőségesebb korszakának, úgyhogy én már is kívánságlistáztam ezt a játékot. Azt gondolom, hogy talán a következő játék, amelyik a legérdekesebb azok közül, amelyet 2025-ben várok, ez pedig nem más, mint a Junctions, ami nem egy városépítő játék, és nem is egy Citizen Motion, tehát itt nem a közlekedést egészében kell megszervezni, hanem a különböző kereszteződések forgalmát kell megszervezni. Nagyon érdekes kezdeményezés, gyakorlatilag úgy néz ki, minthogyha a City Skylines Traffic Manager módját lehozták volna egyetlen egy játékba, és ezt jelentősen kibővítették volna. A játékot egyébként az a Hooded Horse fogja kiadni, amely többek között az Old World és a Manor Lords játékokat is kiadta. A Cyberstorm, aki a játéknak a fejlesztője, nekik ez egy első játékuk lesz, ők szlovák fejlesztők, viszont maga a játék az 17 különböző nyelven, köztük magyarul is elérhető lesz. És már rögtön az értékelésekben megtalálhatjuk ezt is, hogy a City Skylines 2 legjobb és legfontosabb részét teljes önálló stratégiai játékká alakítja. Úgyhogy én mindenképpen várom, hogy ez a precíziós forgalom technika, ez majd mit fog jelenteni. Abszolút két esélyes a dolog, vagy nagyon fog működni, és akkor azon kapom magam, hogy órák hosszat építettem egy vagy több kereszteződést, vagy nagyon nem fog működni, és akkor vissza fogom küldeni a feladónak. A Junction az egyébként teljes mod támogatással fog megjelenni, és a megjelenés időpontja pedig 2025-ben valamikor. Én gyanítom, hogy talán még az ősz előtt készhez kaphatjuk ezt a jónak ígérkező játékot. A következő játék több szempontból is izgalmasnak ígérkezik, ez városépítő, stratégia, meg egy kicsit gazdasági szimuláció is, ez pedig nem más, mint a Kaiser Punk nevezetű játék, amely egy alternatív valóságot fog megmutatni a 20. századból. Én azt gondolom egyébként, hogy a 20. század eleje az kicsit mostoha a játékfejlesztők szemében. Ugye a 19. századot, viktoriánus kort még csak-csak ismerjük az anno 1800-ból, de a 20. század eleje az talán nem annyira kedvelt, ugye ez a két világháborúnak az időszaka, és a Kaiser Punk ez pontosan ezt próbálja nekünk lehozni,
Úgy tűnik, hogy ez a játék nagyon-nagyon összetett lesz, tehát egyrészről lesz benne harc, másrészről viszont gondoskodnunk kell a város építéséről is, egy grand strategy. Én azt gondolom, hogy a képek láttán, minthogyha a Hearts of Iron-t, az Annót és a Victoriát gyúrták volna össze, valami ilyesmire számíthatunk. Nagyon sok mindent próbál markolni ez a játék, aztán reméljük, hogy nem az lesz belőle, hogy keveset fog fogni. Technológiai fát, ceppelineket, bombázókat kaphatunk, illetve több mint 100 régiót hódíthatunk meg, és nem mellesleg ezeket a képeket, hogyha nézem, akkor egy hamisítatlan steampunk környezetet kapunk, tehát mondom, egy alternatív valóságot a 20. századból. Én azt gondolom, hogy ez eléggé izgalmasnak ígérkezik, mindenképpen be fogok nevezni erre a játékra. Eddig úgy volt, hogy 2025. februárjában fog megjelenni. Most úgy tűnik, hogy a bejelentésre vár, kategóriába sorolták, de már vannak róla korai gameplayek, ahogy a fejlesztők játszanak, tehát ennek megfelelően úgy gondolom, hogy nem nagyon fog már ez sokáig magára váratni, hogy ez a játék megjelenjen. A játékot egyébként az Overseer Games fejleszti és adja ki, aki egyébként a Patront, amely egy középkori városépítő játék, és a csatornán itt a korábbiakban már bemutatott Aquaticót, amely egy víz alatti birodalom építős játék. Szerintem elég sok tartalmas órát fogok majd ezzel a játékkal eltölteni, már hogyha jól fog sikerülni. A gazdag játékfelhozatal ellenére 2025 nem igazán bővelkedik új városépítő játékokban. Természetesen a City Skylines 2-t azt fogják fejleszteni, talán a City Skylines 1-hez is jelennek meg új kiegészítők, ugye CS2-höz a Bridges and Ports, amit már nagyon várunk. Viszont olyan új városépítő játékot, amely megragadta volna a fantáziámat, nem igazán találtam. Üdítő kivétel a Metropolis 1998, amely ugyan pixelekből készül, de tökéletesen lehozza az egykori SimCity-s világot, meg talán még annál egy picikét többet is, hiszen a játékfejlesztők azt ígérik, hogy akár mi magunk is berendezhetjük ezeket a különböző házakat, illetve épületeket. Legalábbis itt lehet látni, hogy különböző bútorokat vásárolhatunk az egyes házakban, meglátjuk, hogy ez hogy fog működni. Egy pixeles játékról van szó, szívből remélem, hogy előbb-utóbb a villamost is bele fogják rakni, illetve fejlett közlekedése is lesz, és hogyha ez így lesz, akkor én mindenképpen be fogok nevezni erre a játékra. Ez alapján egyébként egy bevásárlóközpontos játékhoz, az Another Bricks in the Mallhoz hasonlít a játék. Akik fejlesztik, azok teljesen új fejlesztők, a piacon ez a Yesbox Studios még egyelőre mást nem fejlesztett játékot, ami viszont jó dolog, hogy a játéknak már a demója az letölthető, hamarosan érkezik korai hozzáférésben, illetve 2025 negyedik negyed évére prognosztizálják ezt a játékot, egy 2D-s megjelenítés, de én azt gondolom, hogy a részlet gazdagsága miatt, illetve a komplex szimuláció miatt mindenképpen megérhet egy próbát, és hát nem mellesleg az ajánlott memória az összesen 4 GB RAM, most letöltöttem én is a demót, 20 megabyte összesen. Tehát ez egészen biztos, hogy nem fogja enni a gépedet, úgyhogy ezért is mindenképpen érdemes lehet kipróbálni a Metropolis 1998-at. Természetesen ebben a listában helyt kapnak a paradoxos játékok is, legalábbis ez az egy, ez pedig nem más, mint a Prison Architect 2,
amely egy megújult 3D-s látványvilággal fog megjelenni. Van, aki egyébként azt mondta, hogy ő már csak azért sem fogja megvenni a játékot, mert hogy ez az egész a 2D-ben volt az igazi. Én azt gondolom, hogy ezzel a 3D-vel is igen jól fog működni, és a Paradoxnak a játékai azok már eléggé kiforrottak, szoktak lenni. Talán ezért is van, hogy újra és újra elhalasztották a megjelenést. Hogyha ezt a trélert nézem, akkor kicsit emlékeztet a térkép a Two Point Hospitalre, vagy a Two Point Campusra. Egyébként meg a Prison Tycoon az, amire hajazhat ez a játék. Apropó Prison Tycoon, én annó azért dobtam vissza ezt az egyébként hasonlóan kinéző játékot, mint a Prison Architect 2, mert hogy a zenéje az nem volt megfelelő, túlságosan chilles, túlságosan kedves volt, úgyhogy remélem ide egy igazi, masszív, de azért hallgatható börtönzenét fogunk kapni. A Paradox ezt a játékot már kétszer is elhalasztotta, először 2024 májusára ígérték, én magam is azt hittem, hogy rendszeres Tycoon tartalom lesz a játékból már májusban, utána ezt elhalasztották augusztusra, és most pedig bizonytalan időre tolták el a megjelenést. A játékban egyébként én azt gondolom, hogy megkapjuk mind azokat a funkciókat, amelyeket a Prison Architect 1-ben, és azt is gondolom, hogy nagy valószínűséggel most már azért 2025 vége felé meg fog jelenni majd ez a játék. A fejlesztője egyébként az a Double Eleven, aki másfajta platformjátékokat, illetve a Prison Architect 1-et is fejlesztette. A Paradoxos játékoknál egyébként érdekes az, ahogyan a Paradox így próbál terjeszkedni mindenfelé. Ugye a Millenniával egy kicsikét a Civilization-t akarta bekóstolgatni, illetve a Live by You, amit aztán végén elkasszáltak, pedig az Electronic Arts utolsó bástyáját, a Sims-et akarták megelőzni. Én szívből remélem, hogy még az idén megjelenik ez a játék, és akkor szerdánként ebből rendszeres tartalmakat is tudok nektek szolgáltatni. A következő minden játék közül talán a legjobban várt a Sid Meier's Civilization 7, amelyre már tényleg nem kell sokat várni, hiszen 2025. február 11-én fog megjelenni. Megújult formában, nagyon szép grafikával, rengeteg néppel, és a készítők azt ígérik, hogy az 1/3 elvét fogják a játékban érvényesíteni, amely azt fogja jelenteni, hogy 1/3 részét megtartják a játéknak változatlan formában, 1/3 részét a játéknak megtartják, de följavítják, illetve 1/3 a játéknak teljesen új funkciókat fog jelenteni. Én azt gondolom, hogy ha a javításról beszélhetünk, akkor leginkább itt a diplomáciát és a kereskedelmet kéne javítani, és akkor most jöjjön a fekete leves. Egyrésztről, ami nekem aggodalmam a CIV 7-tel kapcsolatosan, az mindenképpen az, hogy azt a módszert, amit a Humankind-ban már láthattunk, és a Humankind az nem volt egy igazán sikeres stratégia, ezt a legjobb indulattal sem mondhatjuk, itt is érvényesíteni akarják, ami azt jelenti, hogy korszakonként lehet majd népet választani, illetve nemzetet választani, tehát nem egy népcsoporttal fogunk végig menni, hanem majd ezeket mindig változtatni lehet. A másik dolog, ami ennek az élét egy picikét tompítja, az, hogy viszont összesen 3 darab korszak áll majd rendelkezésünkre, mégpedig az antikvitás kora, a felfedezések kora és a modern kor. Ezzel viszont nekem meg az a problémám, hogy miért van az, hogy az ókor után rögtön a középkornak a kellős közepébe fogunk belecsapni,
Tehát én azt gondolom, hogy ebben a játékban most van bizonyos kockázat, de azt is gondolom, hogy miután ez az a játék, amelyet még az elmúlt 6 rész sem tudott megkoptatni, ugye sem a Settlersre, sem a Heroesra, például ez nem mondható el, ezért én bízom benne, hogy ez majd egy jó játék lesz. És akkor a másik fekete leves, a játéknak az ára. Nem fogom köríteni, baromi drága, 70 euró a Steamen, az alapvető csomag is. Amennyiben 100 eurót hajlandó vagy rá kifizetni, akkor pár nappal előbb kapod meg, tehát akkor már február 6-án játszhatsz vele, és amennyiben pedig a 130 eurót kifizeted, ami, hogyha csak 400 euróval számolok, akkor is 52 000 forint, de hát most éppen nem 400 az euró, szóval 50x ezer forint, akkor még egyéb extrákat is kaphatsz hozzá. Most vacillálok a Standard, illetve a Deluxe Edition között, lehet, hogy már nagyon szeretnék újra körökre osztott stratégiával játszani, és minőségi körökre osztott stratégiával, mert hát sem a Millenniáról, sem a Humankindról nem lehetett ezt elmondani. A Millennia az most már kezd egészen jó lenni, és egészen jól lehet vele játszani, de még mindig eléggé bonyolult. A Humankind pedig egy abszolút csőd, ezt kimerem mondani, hatalmas nagy csalódás volt számomra. Viszont remélhetőleg a Civilization az jó lesz, és újra át lehet élni a Just One More Turn életérzést. 2025-ben igazán jó stratégiai játékok is érkezni fognak, amelyek a klasszikus RTS-eknek az újragondolását jelentik. Az első ezek közül a Tempest Rising, amely leginkább a Command & Conquer sorozat Tiberium Wars játékához hasonlítható, egy alternatív valóságban játszódik, mégpedig a Földet érintő nukleáris háború után kell 3 különböző frakcióval próbára tenni a hadvezetési tudásunkat. 2025. április 24-én, azaz György napján érkezik, és már meg is van az árazása is, 40 euró a standard verzió, 50 euró pedig a deluxe verzió, amely egyben 7 nappal korábbi hozzáférést is biztosít a játékhoz. Ami szerintem igazán jó ebben a dologban, hogy 2 epikus, egyjátékos kampányt is kínál, természetesen a szokásos multik mellett. A Tempest Risingnak már korábban elérhető volt egy demója, és ez egészen jól játszható volt, már ez az alfa-beta verzió is, úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy igazán ígéretes játék, és tényleg megfelelően újra tudja éleszteni a Command & Conquer játékok hangulatát, a 2020-as évek grafikai követelményeinek megfelelően, úgyhogy áprilisban, mikorra már, ha nem is unni fogjuk a Civilization hetet, de már jó ismerősünk lesz, akkor azt gondolom, hogy érdemes lesz majd ezt a játékot is elővenni. Ja, és egyébként a játék demo verziója még mindig elérhető, úgyhogy érdemes letölteni, ezt ingyenesen meg tudjátok tenni. Az utolsó előtti versenyzőnkre sem kell már sokáig várni, amely pedig nem más, mint a Two Point Museum. Akik ismerik a Two Point Hospitalt és a Two Point Campust, amely egy gazdasági szimuláció, az előbbiekben vicces kórházépítést, míg az utóbbinál pedig vicces egyetemépítést hajthatunk végre. Hát itt most úgy tűnik, hogy a múzeumok kerültek terítékre, amely igazából egy eléggé érdekes választás, mert én nem igazán emlékszem arra, hogy lett volna olyan gazdasági szimuláció, ahol
egy múzeum életéről kellett volna gondoskodni, illetve a különböző berendezési tárgyakról. Nyilván ezek sem lesznek mentesek a poénok, illetve a szürreális helyzetektől, ez már egy kicsit olyan, mint a Megakváriumban volt, és szó szerint láttunk egy tigris halat itt, úgyhogy egészen biztos, hogy egészen érdekes lesz. Nekem maximum annyi a félelmem ezzel kapcsolatosan, hogy tulajdonképpen le fogja hozni a Two Point Campus, illetve a Two Point Hospital világát csak a múzeumoknál, tehát nem fog beletenni semmi újabb vagy többlet funkciót. Igazából én azt láttam már a Two Point Campusnál is, hogy a Sega egyfajta biztonsági játékot játszik, és nem igazán bővült ahhoz képest új játékmechanikákkal a Two Point Campus sem, mint ahogyan a Two Point Hospitalt megszokhattuk, csak valahogy ez kórházi környezetben mégiscsak viccesebb volt, mint egyetemi iskolai környezetben. Meglátjuk, hogy majd ebből a múzeumból mit lehet kihozni. Az egészen biztos, hogy 30 euróba fog kerülni a játék elővásárlásba, illetve 40 euró lefizetése ellenében 5 nappal előbb lehet megkapni a játékot, illetve egyéb extrák is járnak. Utána többek között ezek a kúdosok, amelyeket gyakorlatilag arra lehet felhasználni, hogy különböző dekorációs elemeket oldjunk ki. A játék az 5 egyedi múzeumot fog tartalmazni, amelyik a Two Point County-n belül találhatóak, vagyis a Two Point vidéken belül találhatóak. Nekem erős a gyanúm, hogy lesznek átfedések, tehát ahol kórházat, vagy ahol egyetemet építettünk, most ugyanabban a városban kell majd múzeumot is építeni. Különböző kiállításokat lehet majd csinálni, különböző dekoratív elemekkel lehet majd felszerelni a múzeumokat. Annyit tudok mondani mind a Two Point Hospitalről és mind a Two Point Campusról is, hogy azért a gazdasági menedzselési része nem annyira egyszerű ezeknek a játékoknak, tehát előfordulhat, hogy az ember csődbe megy, úgyhogy majd meglátjuk, hogy ez mit fog jelenteni. A játék, tehát körülbelül egy hónap múlva, 2025. március 4-én fog megjelenni, és én már várom, hogyan tehetem majd próbára a tudásomat múzeumigazgatóként. Ha már szó volt arról, hogy újraélesztik a régi stratégiákat, a 2025-ös RTS játékok, akkor itt van egy másik felújítás, amely nem más, mint a StarCraft 2-nek az újraélesztését jelenti, ez a Zero Space névre hallgat. Ha megnézzük ezeket a képsorokat, akkor abszolút visszajön a StarCraftos életérzés, ráadásul a demo az már elérhető, itt például ezek nagyon hasonlítanak az Zerglingekre, illetve a Hydraliskokra, illetve itt a Nidus Canal-nek egy agresszívabb változatát láthattuk az előbb. Különböző frakciókkal játszhatunk természetesen, és ez is nagyon-nagyon hasonló ahhoz, amit megszokhattunk a StarCraftoknál. Ahogyan én játszottam a demóval, nekem egy picikét elvontnak tűnt, nyilván a StarCraft is egy misztikus világ, de ez még ahhoz képest is elvont volt. Meglátjuk, hogy mit lehet ebből kihozni, minden esetre a képek ígéretesek, az nagyon látszik, hogy a készítők rá vannak pörögve erre a vonalra, és természetesen kampányjátékot is kapunk a tartalommal együtt, és nem is 3, hanem 4 különböző frakciót kaphatunk, 4 különböző frakciót 10 egységgel és 9 épülettel frakciónként. 13 részből fog állni a kampánynak a fő része, 14
hős lojalitás küldetést fogunk kapni, valamint 20 mellékküldetést, valamint 14 féle hőssel lehet játszani. Egyelőre árazás a játéknak még nincsen, én gyanítom, hogy ezt a 30-40 eurót fogják a készítők belőni, de a demo az már ingyenesen letölthető, és szerintem ez olyan készültségi fokon található ez a játék, hogy 2025-ben már kézbe is vehetjük, és újra átélhetjük a Starcraftos élményeket. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ez volt az én játék ajánlom 2025-re a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából, de természetesen figyelni fogom a Steamet és más oldalakat is, és hogyha látok valami érdekes dolgot ebből a témakörből, akkor azt be fogom mutatni nektek. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással, illetve a videó megosztásával segítsd a munkámat. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!